students in Hungary. Nagy öröm nekem, hogy magyar diákokkal lehetek itt. I've been around students since I was a student. Now it's for 17 years. Én 17 éve diákokkal dolgozom. And I will continue for many more years because my passion for the youth, and I'll tell one more reason. Szeretném ezt még sokáig folytatni, mert ez a szenvedélyem, és még elmondok még egy dolgot nektek, hogy miért. All the studies shows that in your 20s, maybe early 30s, but mainly in your 20s. A tanulmányok azt mutatják, hogy a 20-as években, talán a 30-as évek elején, de inkább a 20-asokban, the three most important decisions of your life are taken during this period. Az életetek 3 legfontosabb döntését ebben az időszakban hozzátok. Can you guess what are these three most important decisions? Ki tudjátok találni, hogy mi ez a 3? Say something. Valamit mondjatok. Family. What? Család. Name family. Okay, Ati. Attila az mondja, család. Igazad volt. Finding a job. Igen, egy munkahely, hogy hol What's your dolgozzunk. name? Alice. Thank you. You got it too? The third one. A harmadik. Yeah. Finding the place where to live. Find a place where to live. Ez, hogy találjuk meg, hogy hol szeretnénk élni. Is important. It will not make in top 3. Ez nagyon fontos, de nem a 3 legfontosabb között van. Let me rephrase for you. You guys who said it right. I think the first one is what you believe in life. So what is something that we all believe something. But the decision to kind of have your conviction in life, what you believe. Igazatok volt. Az átfogalmaznám egy kicsit. Az első az, hogy miben hiszel, mik azok a meggyőződéseid, amik vannak. With other words, this is the philosophy of your life, so where you will base your values and your life, basically. Ez lesz az életed filozófiája, hogy milyen értékeket viszel magaddal. The second is with whom you will spend your life, which is marriage or having a family. A második az, hogy kivel fogod az életedet tölteni, ami ugye a házasság és a család. And the third would be how you're gonna provide for yourself, or with other words, find a job, a profession that you can invest in the community and the society. És a harmadik pedig, hogy fogsz gondoskodni magadról, vagyis mi lesz a munkád, és mibe fogod fektetni az energiádat, és hogyan adsz hozzá a társadalomhoz. So for this reason that I said, that's my passion to talk to you, and I want to talk to you for a theme that is, you see here, 21st century leadership. Maybe the theme is pretentious, that I will explain everything for the 21st century, but I just want tonight to open the conversation with you and see what are some of the models, what are some of the things that will help you to be successful in life. Szóval ez a szenvedélyem, ezért szeretek diákokkal foglalkozni, hogy ebben segítsünk nektek. És amit látjátok, a mai téma a 21. századi vezetés, olyan, mintha az egész témát lefedné ez az előadás, de inkább csak egy beszélgetés indító lesz. But some of you might think I'm not a leader, and I don't want to be a leader. Néhányan azt gondoljátok, hogy hát én nem vagyok vezető, és nem is fogok az lenni. So why need to listen to this? Szóval miért hallgatnék, mert hallgatnám meg ezt az előadást? Okay, let me share with you my definition for leadership. Hogy osszam meg veletek a vezetés definícióját. Actually, this is not the one I fully embraced. It's the one that I'll use for the first part of the conversation, and at the end I'll share where I really stand about leadership. Nem ez a legjobb definíció, amit szeretek használni, de az előadás elején ezt fogom használni, és majd a végén egy másikat. John C. Maxwell is maybe one of the most popular leadership speakers, and he says leadership is influence, nothing more and nothing less. John Maxwell az egyik legnépszerűbb előadó, aki a vezetésről beszél, és azt mondja, hogy a vezetés az befolyás, semmi több és semmi kevesebb. I was surprised because I thought that I always thought
leadership is a position, is a role. You have a title, you have a corner office, you have your own car, you have your own secretary, and all of that. But he's saying something different. Én mindig azt gondoltam, vagy meglepett ez a kijelentés, mert azt gondoltam, hogy a vezetés egy pozíció, amikor saját autód van, saját címmel rendelkezel, és hogy valaki vagy valahol. And as far as why you need to listen tonight, Tim Elmore, who is the founder of Growing Leaders, says that, and he's one of the experts, psychologists, sociologist in a sense, and a leadership speaker. Tim Elmore egy szakértő, pszichológus, pszichiáter, és ő az alapítója a Growing Leaders társaságnak. Do you understand the term introverted? Ismeritek azt a szót, hogy introvertált? Yes. So even those whom we think will not gonna never be leader, according to his study, will touch during their lifetime at least 10,000 others. Még azok is, akikről azt gondolnánk, hogy soha nem lesznek vezetők, még azok is másik 10,000 emberre vannak hatással az életükben. And sometimes you don't need to speak to impact or to influence somebody. Sometimes your own example can touch lives. And I think with the social media opportunities, és még nem is kell beszélned ahhoz, hogy megérints életeket, hanem te magad lehetsz egy példa, és manapság a szociális média, vagyis I think this number will be bigger. Hogy emiatt a hatásod megnő. So before I'll share with you my thoughts, what is needed for the time being, what are the skills or leadership models, I want to share quickly a study with you that it was done. The study is called Culture, Leadership and Organizations. Actually, for those who study university, it's a big book. Just to tell you, it's $150 book, so it's pretty thick. And szeretnék veletek megosztani egy kutatást, mielőtt belevágnánk a témába. Ez a kultúra, vezetés és szervezetek című. Which I have not read the book. I've read an expert of the book, so to be fair with you. Igazából nem olvastam el a könyvet, mert ez nagyon vastag, de egy kivonatát elolvastam. What they have done is they have studied societies, and there are 66 unique societies according to them in the world. Tanulmányoztak társadalmakat, és szerintük 66 különböző társadalom van a világban. Sorry, 62. 62. And Hungary is among them. És Magyarország köztük van. There are some big countries that are not part. Hungary is, Albania is. Surprisingly, Albania, a very small country. És van, amelyik nagy országok nincsenek benne, de mégis Magyarország és Albánia benne van. So in the study globally, in the entire world, they said rate from 1 to 7, what is the number one quality that you value in a leader? És az egész világon megkérdezték az embereket, hogy 1-től 7-ig rangsorolják, hogy mik azok a tulajdonságok, amik fontosak egy vezetőben. And they come up with this list. És ez lett az eredménye. You see, the number one is integrity. És az első az integritás. Inspirational, visionary, performance-oriented, team integrator. A második az inspiráló, harmadik a vizionáló, negyedik a teljesítmény központú, az ötödik pedig a csapat szervező. And guess who are in the last one? You see, this is not Hungary, this is not Albania, this is not Europe, this is the entire world. És ne felejtjétek, ez az egész világ. They researched and people gave their opinion. What is the most desirable thing for a leader? Szóval ez az egész világ véleménye alapján lett ez a... And you see that those in the low 5 face saver. You understand what that means? És ami a lista alján van, az az 5, az egyik a face saver. Non-participative, autocratic, you understand this word, I guess. Szerintem ez, ami így nem mutatja az érzéseit, vagy ilyen zárkózott, aki nem vesz részt, aki autokrata, én központú. And malevolent, I don't know how to pronounce, but yeah, evil. Someone who looks for himself and does bad to others. Rossz indulatú. And out of this 21, they came up with 6
styles, and I want to read quickly because I want to share about Hungary. És ebből a 21 tulajdonságból létrehoztak 6 féle vezetési stílust. So all this, the first they said is the charismatic, value-based style, which stresses high standards, decisiveness, and innovation, and seeks to inspire people based in values. So this would be one type. Az egyik típus a karizmatikus, az értékalapú stílus. Itt fontos a minőség, a döntésképesség, az emberek inspirációja, a vízió. You need to make it easy for you, somebody who has a passion but has values also. Szóval, hogy jobban megértsétek, ez olyan valaki, aki szenvedélyes, de vannak értékei. Number 2. A második. Team-oriented. Csapatközpontú. Not a lone ranger, not somebody who does, but somebody who wants to have a team and work together. Ő nem egy magányos farkas, hanem aki szeret csapatban dolgozni. Collaboration would be another word to use for this. Hogy azt mondanánk, együttműködő. The third style is participation style. A harmadik a résztvevő stílus. You know, invite others, give me feedback, tell me what you think, give me input. Ez a bevon másokat, adjatok visszajelzést, vegyetek részt. The fourth, the human style. A negyedik az emberi stílus. Human for the sake of research, we are all humans. Igen, ez csak a kutatásban használjuk ezt a szót, mert mindannyian emberek. Fifth, self-protection, and the sixth, the autonomous style. Az ötödik az önvédelmi stílus, és a hatodik az autonóm. These are aligned what is the most desirable to the least desirable styles all over the globe. Ezek úgy vannak sorrendben, hogy az első a legkívánatosabb vezetés, az utolsó pedig a legkevésbé jó. So now tell me, and this is research based, it's not just an inspirational speaker that said, where do you think, what are the 3 top styles for Hungary, you think? És mit gondoltok, melyik a top 3, ami illik Magyarországra? Mert ez valós, ez egy kutatás alapján van, nem egy motivációs beszélő. Okay. Tell me. Number 1? Valaki szerint az Okay, első. let's do it quick. Let's do like the game. Who thinks is number 1? Ki gondolja, hogy az első? Who thinks is number 2? Ki gondolja, hogy a második? Who thinks is number 3? A harmadik? Number 4? Negyedik? Number 5? Ötödik? Number 6? Hatodik? Where we have the drums, the truth. It was, this takes into consideration Hungarian society, and this was done, I think in 2012, was revised, so not long ago. It doesn't take into consideration the political situation, it takes what people want. And surprisingly, we are the same, Albania and Hungary in this. You have these. Az a kutatás nem vette figyelembe a politikai helyzetet, amikor készült, hanem az emberek vágyait nézte, hogy mi az, amit szeretnénk, hogy legyen. So, the Hungarian people wants, number 1, favors. What kind of style they like is value-based style. Passionate, but with values. És amit szeretnénk, hogy legyen, az a karizmatikus és értékalapú vezetés. This includes visionary, inspirational, self-sacrificial, integrity, decisive, and performance-oriented. Ez teljesítményközpontú, döntésközpontú, újító. They understand. Értitek? Number 2, team-oriented. A második az a csapatközpontú. And number 3, the participative style. A harmadik pedig a résztvevő stílus. And the thing that was curious to me even for Albania, but the thing that you thought is the number 1 actually is self-protective, autonomous. It's a low number. És amit ti mondtatok, az egy nagyon alacsony pontszámot kapott. So in a perfect world,
Hungarian people would like these styles, these kind of leaders, these kind of models. És egy tökéletes világban a magyar emberek ezt a fajta vezetést szeretnék. So now I'll go and share briefly with you some of the styles worldwide or some of the skills that are needed for leaders. So you know what's needed for Hungary? Let's see from the other side, from the global perspective. És most nézzük meg, hogy a világban mi fontos az embereknek. The first will not be a surprise. We are living in a fast-pacing world, changing very fast. Az első nem lesz meglepetés, egy gyorsan változó világban élünk. So the word is adaptability. És ez pedig az alkalmazkodás. The second, authenticity. Ez az eredetiség. It's not is in this right order, but these are holistic leadership. Ez a holisztik vezetés, vagy holisztikus. And I'll explain these three. There are two others that I'll not explain. You can read about those. Ezeket elmagyarázom nektek, még van kettő, amit nem fogok elmagyarázni, olvashatok róla. Shared leadership and servant leadership. Ez pedig a megosztott vezetés és a szolgáló vezetés. Is any surprise? Meglepetés számotokra? No. Maybe you haven't thought much. Let's start with the first, adaptability. Kezdjük az alkalmazkodással. This concept, it really was made clear to me by a book that is called Team of Teams by this guy, General Stanley McChrystal. Onnan hallottam erről többet, hogy olvastam egy könyvet a csapatok csapatáról. So this guy was fighting in Iraq, you know, the American army, and always when they thought to do an invasion or to kind of fight with the enemies, their enemies, always they were found in surprise. Amikor ez az ember, aki írta ezt a könyvet, az amerikai hadseregben harcolt Irakban, akkor mindig, amikor megtámadták az ellenséget, akkor mindig meglepték őket. The reason was because the American army functioned like the general needs to take the decisions. So he would go to the soldiers, I mean I'm simplifying for you, he would go to soldiers, what's going on? The general would go to soldiers and ask what's going on. Szóval így a vezető oda ment a katonákhoz és megkérdezte, hogy mi van veletek, mi történik. Then was a middle manager, then another advisor. És volt még egy középvezető, és a felett egy másik vezető. Then they'll be together in the situation room or when they take the decision in a room. És aztán összeültek megbeszélni, hogy döntést hozzanak. And then he would go back to the middle manager or middle officer, because I don't know all the terms, would go to the soldiers on the field. És így a pozíciókban lefelé vándorolt az információ, középvezető ment a katonához. All this will take a lot of time. És ez nagyon sok időbe telt. Because they wanted to, like the army goes top down, so you need to go and really go according to the ranks. És ilyen függőleges hierarchia volt, és muszáj volt betartani a szabályokat. And find out that each time they would invade, the enemy was not there. És amikor védekeztek volna, akkor az ellenség nem volt ott. Why? Vagyis amikor támadni akartak, nem volt ott az ellenség. Because the enemy was not that structured. They didn't function and thought in the same way like a hierarchical American army would think. És azért nem volt ott, mert ők nem úgy gondolkodtak, mint az amerikai, akik hierarchikusan hoztak döntéseket. So you saw, and he said we are designed for this. We go 1, 2, 3, 4. És ez az elmélet azt mondja, hogy mi így vagyunk kreálva. But actually, this seems chaos, which is a difference from complicated and complexity that they were facing. És a jobb oldali az, amivel szembesültek, ez a káosz volt. Let me give you an example. Hadd mondjak egy példát. Years ago, if you want to get the news, so some things will happen, you would go and record, you'll write down on the paper, on the newspaper. Hogy sok évvel ezelőtt, amikor hírekhez akartál jutni, akkor újságot olvastál. And you'll get the newspaper the next day to read.
És az újságot mindig csak a következő nap kaptad meg, nem aznap, amikor történtek az események. And when you have to react, so you need a little bit more days to react to that news. Szóval mindig egy pár nappal később reagáltál ezekre. Now we know something happens now in USA, in Indonesia, in Africa. I mean, you have heard about that crash in Ethiopia? Do you know that the plane crashed in Szóval manapság, ha bármi történik Afrikában, Indonéziában, bárhol a világon, már tudunk róla, nem tudom, az etiópiai repülőbalesetről hallottok el. 30 years ago or something like that, we never knew that something like that would happen. 30 évvel ezelőtt nem tudtuk volna, hogy ilyen történt. Because the information just took a lot of time to come. Mert az információ nagyon lassan jutott el hozzánk. Complexity is that something that happens in one small region has an effect in a global one, and the way how it interacts, you could not really write down in paper exactly. So somebody posts a video in the US and inspires somebody in a village in Africa. Nagyon nagy hatással vagyunk egymásra, és ha valami egy kis városban történik, az hatással van az egész világra. És mondjuk egy amerikai Facebook post hatással lehet nagyon sok emberre. And in Europe, maybe an agency is thinking, how can we impact those kids in Africa? While they are planning, this short video already did it, what these guys are planning in Europe. És lehet, hogy Magyarországon egy szervezet azon gondolkodik, hogy hogyan segítsen az afrikai gyerekeknek, és közben ők megnéztek egy videót, ami már hatással volt rájuk. Complicated, we are shifting, and we are more, it's complexity. És egyre inkább az összetettség felé tolódik a világ. So top 3 leadership qualities that will be important over the years ahead include, what do you think is a skill that is very important, that you need to have to succeed? Szóval mit gondoltok, hogy manapság mi az érték, ami kell, hogy sikeres legyen egy vezető? From top of your head, what do you think? Find out what is essential. Find what is essential. Hogy megtalálja, hogy mi az, ami fontos. Yes. Open-mindedness. Open-minded. Nyitottság. You are very close. Flexibility. Wow. Adaptability, flexibility goes together. Thank you. Rugalmasság együtt jár az alkalmazkodással. Transparency. Who said transparency? What's your name? Aggie. Wait a little bit and you'll see how that plays out. Átlátszóság. Kicsit várj és meglátod, hogy milyen szerepe lesz ennek. I was surprised because I think it's a competency, but the number one, according to, this is a study done by this Economist Intelligence Unit. Ez egy olyan kutatás, amit a közgazdászok csináltak. Is the ability to motivate staff, to motivate those who are under you, those who serve with you, who work with you. És a legfontosabb tulajdonsága a vezetőnek, hogy tudja motiválni a munkatársait. Number two, to work with people across cultures. A második, hogy tudjunk együtt dolgozni más kultúrából jövő emberekkel. You know, before we thought we're going to find a job and stay there for life and work maybe even in your city or in your small village, I don't know. Now it's not the case. Régen az emberek azt gondolták, hogy egy munkahelyen töltötték le az idejüket egy kis városba, de most már nem ez van. And that's the proof that I'm here from another country, being with you today, and many others from other countries, so cross culture. És az, hogy én most itt állok egy másik országból, ez ennek a bizonyítéka. The third, the ability to facilitate change. A képesség a változásra. So not just you want to change yourself, but you help others to change constantly. És ez nem csak arra vonatkozik, hogy te változz meg, hanem képes legyen másokat változtatni. And to my surprise, this one were technical expertise, and for you who are in business, bringing in the numbers. És you know that? Kevésbé volt a szakértelem fontos, és hogy a számokat tudja hozni. So the first, adaptability, and these 3 skills, motivating people, working across culture, and facilitating change. Let's go to authenticity.
És menjünk a következőre, az And I'll come to eredetiségre. the colleague that said, somebody mentioned at the beginning authenticity? Valaki említette az Transparency. eredetiséget? So, authenticity have these four, maybe to describe you more what is self-awareness is first. 4 dologban leírja ezt, hogy... Do you know what self-awareness means? Tudjátok, mi az önismeret? Share some. Being conscious of your strengths and weaknesses and being able to use them to the most. Ez azt jelenti, hogy tudatosnak lenni, hogy mik az erősségét, gyengeségét, és hogy tud ezeket használni. 95% of people, they think they know themselves. Az emberek 95%-a azt gondolja, hogy ismeri önmagát. What, I mean, we know ourselves, we see ourselves in the mirror. Hát ismerjük önmagunkat a tükörből. But to know what are your strengths, what are your weaknesses, and how they plays out where you work. De ez azt jelenti, hogy ismerjünk el az erősségeinket, a gyengeségeinket, és hogy ez a munkahelyünkön hogyan használható. Authenticity means, I mean, 95% think, only 10 to 15 actually. They really know themselves in terms of weaknesses and strengths. Only 95 they say they know, but only 10 to 15 they really know. Szóval 95% az embereknek azt mondja, hogy ismeri önmagát, de igazából csak 10-15 ismeri önmagát valóban. Second is balance processing, and it means. A következő az a... I'll explain. It means this. The first who come and speaks into your ear and tells about something, usually they kind of influence us, their opinion. Hogy általában azok az emberek befolyásolnak minket, akik először mondanak nekünk valamit. Balance processing says that you need to hear both sides before you take your judgment. Ez a tulajdonság pedig azt jelenti, hogy több embertől is hallanod kell a véleményt, mielőtt döntést hozol. The third is moral perspective. A harmadik az erkölcsi szemléletmód. Means that what are those values inside of you that you embrace those values. You are not faking. You are really who you say you are. Ez pedig az a kérdés, hogy mik azok az értékek, amiket magadénak vallasz, és nem csak benne vagy, hanem valóban azok a részeid. And the last is relationship transparency, which means this is against Instagram. Ez a negyedik a kapcsolati átlátszóság, ami kicsit az Instagram ellen szól. How many of people that I've known through Instagram and I've met in person afterwards? Hány ember azok közül, akiket Instagramról ismerek, aztán találkoztunk. So I thought they're tall, they're handsome, beautiful, and when you meet, you see, oh. És hányszor csalódtál már, és mikor azt gondoltad az Insta miatt, hogy ő magas és vékony, és mikor találkoztál vele, akkor hoppá, nem olyan. I think it's the same when we enter into a relationship with somebody, and especially if you are the leader. És ez ugyanolyan, amikor találkozol valakivel, főként, ha te vezető vagy. We want to show off only that I'm good, I'm feeling well, I have these gifts, and all of these to brag about yourself. Mindig azt akarjuk mutatni, hogy jól vagyunk, hogy vannak ezek az erősségeink, és nincs semmi gondunk, és csak dicsekszünk. And you give an image of who you are, which is not authentic. Really, you are lying yourself first, and the other. And this is the opposite of relationship transparency. És egy olyan képet mutatsz, ami nem igaz. Igazából hazudsz magadnak és másoknak is, és ez nem átlátszó. So we talked about adaptability, complex, constant change. We talked about authenticity, being who you are inside and out. Beszélgettünk az alkalmazkodásról, az eredetiségről, hogy az légy, aki vagy. And now for the third one. Maybe this is the most unknown for you, holistic. Ez pedig a holisztikus erkölcsi vezetés. When you hear about leadership, usually is a boss that gives you order,
or somebody who helps you in a specific field. Amikor a vezetőkre gondoltok, akkor általában így az jut eszünkbe, hogy ő az, aki valamilyen parancsot ad nekünk, vagy kérést, és valamilyen irányba vezet minket. Holistic means, and you can read there, is somebody who cares for you in all the aspects of your life, not just the business. A holisztikus vezető pedig olyan, aki az életed minden területtel érdekel, és nem csak az üzleti. This is very to simplify this, but this is a way, hopefully, for you to remember. Ezt nagyon leegyszerűsítettem, de így lehet, hogy könnyebb megjegyeznetek. So, I'm giving all myself for all of you. I mean, for all of the person that I am working with. Ez azt jelenti, hogy az egész lényemet átadom, és mindenkinek, akivel dolgozom. In terms of care and help. És törődöm velük, és segítek nekik. So I want to stop and ask you before I close. I mean, I have two more slides to share with you, but what is the one that is the most influencer in your life? What is one person that you can share is the most influencer in your life? Szóval szeretnék egy kérdést feltenni, mielőtt tovább megyünk, hogy ki az életetekben az ember, aki a legnagyobb befolyással volt rátok? Parents. Szülők. Each time I will ask this question, I have the same answer. Bármikor felteszem ezt a kérdést, ugyanezt a választ kapom. Because they do really. They are our first leaders in a sense, the first influencers. They really take for us. That's why we love and cherish them, because they take care for all of these aspects. Mert tényleg ők az első vezetők az életünkben, ők akik vigyáznak ránk, akik vezetnek minket, és ezért nagyon fontos. And I'm not saying that we'll be parents for others that work with us. I'm not saying that we will be parents for them. Igen, és nem azt mondom, hogy mi szülők leszünk mások életében. But we could use the principle of caring for the other as my own. This relationship. De használhatjuk ezt az elvet, hogy úgy törődünk másokkal, mint a szüleink velük. So my definition of leadership, I promised you, and I'll give it to you. Az én legkedvesebb definícióm a vezetésről is I added one more. Leadership is not just influence, but within influence is ethical influence. Szerintem nem csak a befolyása fontos, hanem az erkölcsi befolyás is. Why I add that ethical is that even a thief, even a criminal is an influencer. So he has influence over some people, but is not ethical. És azért tettem ezt hozzá, mert a tolva is hatása van nagyon sok emberre, de mégsem etikus. You understand? That's how this ethical guy would look like. So, to describe for you an ethical leader, he is perceived as a moral person who embodies traits of integrity, honesty, and trustworthiness. Az én főnököm egy olyan erkölcsös ember, aki egységet közvetít, őszinteséget és megbízhatóságot. Displays strong moral character. És nagyon erős jelleme van. That does what is right, no matter the cost. És mindig azt teszi, ami helyes, bármibe is kerüljön. Promotes behaviors of honesty, trustworthiness, fairness, and care when making decisions. És arra bátorítja az embereket, hogy őszinték, igazságosak legyenek és figyeljenek másokra. Articulates the organizational vision clearly. Tisztán adja át a szervezetnek a vízióját. With other words means that it's not his own agenda, but the agenda of people who is working with and serving. Szóval nem csak önmaga körül forog, hanem azokkal az embereket törődik, akivel együtt dolgozik. So leadership is influence, but it's ethical influence. Szóval a vezetés az befolyás, de erkölcsös befolyás. Or good moral influence. Vagy jó erkölcsös befolyás. So let me close you with my example of the one who I think is a perfect leader, and this is example that I followed.
Hagy zárjam az én példámmal, szerintem egy tökéletes vezető. In a few weeks, Néhány hét múlva, I think you'll celebrate Easter here. Sőt, fogjátok ünnepelni. And this picture actually is a picture that tells the story Ez egy olyan kép, ami elmond egy történetet. of the Jesus of Nazareth A názáreti Jézusról, who washed the feet of his disciples. aki megmosta a tanítványainak a lábát. A bit of history. At that time, if you are a rabbi, if you are a teacher like him, Egy kis történelem, abban az időben, hogyha tanító vagy, mint Jézus, you'd never do that. te soha nem tennéd ezt. That was the job of the lowest servant in the household. Ez a legkisebb szolgálónak a dolga volt, vagy legalacsonyabb szinten levő szolgáló. So it was counterculture. Szóval ez nagyon ellenement az akkori kultúrának. So a higher, so the leader to wash the feet of his students. Hogy egy vezető megmossa a lábát a többieknek. In his lifetime, that's why he's my example. In his lifetime, several times he healed people with his with his divine. He fed people. He cared for people when they were in their sorrows. Ő az élete során meggyógyított embereket, megetetett embereket, megvigasztalt embereket a szomorúságukban. And at the same time, he gave to these 12 apostles, he gave them a mandate. He led them into something. És ugyanakkor a tanítványainak adott egy parancsot, egy kihívást, és valami felé vezette őket. And I think the entire world is today impacted by that influence. Szerintem az egész világra hatással volt az a befolyás. Because his birthday actually makes our agenda today. Mert igazából az ő szülinapjára épül a naptárunk. Because it's April the 3rd, 2019, after Jesus was born. Mert 2019. éve, hogy Jézus megszületett. So he had influence, was ethical, and was holistic. És neki befolyása volt, etikus volt, és holisztikus vezető volt. And I encourage you to read his story and understand more, because you'll be amazed of what kind of a leader, and not just a leader, he was. És bátorítalak titeket arra, hogy olvassátok el a történetét, mert nagyon jó lesz, hogy ha elolvassátok, hogy milyen vezető volt. And he told his I'm doing this, and I'm giving an example. És ő azt mondta, hogy én ezeket csinálom, és a példát adok nektek. And today, after 2019 years, I follow his example, and I try to do as much as he tells, as he gave an example, I will do in my life. És én 2019 év után, a halála után azt csinálom, amit ő is szeretném őt követni. So that is the base for my values and what I do. És ő az én értékeimnek az alapja, és annak, hogy amit én teszek, az mi. And that's why I am with you, because I believe that in following his example, your life will have a huge impact. És azért vagyok itt, mert szerintem, hogyha követitek őt, akkor az életeteknek nagy befolyása lesz. Thank you very much, and God bless and success in your studies. Nagyon köszönöm, Isten áldjon titeket, és sok sikert a tanulásban. I can say köszönöm. Szóval, ahogy látjátok, vannak kiscsoportos kérdések, az van írva magyarul is szerencsére. Úgyhogy így asztaltársaságonként nyugodtan fordítjuk össze, és akkor erre van még egy kis idő, hogy ezeket a kérdéseket megmutassátok, vagy kifejtsétek jobban a véleményeteket az előadásról egymásnak, és majd mi folytatjuk tovább.